Sziasztok! Amint láthattátok, a csatornám elérte az 1000 feliratkozót! Jahá! Köszönöm mindenkinek, aki elég méltónak találta arra a csatornát, hogy feliratkozzon. És ennek örömére, ennek megünneplésére kihirdettem egy kérdez-felelek videót, amihez egy jó pár kérdést kaptam. Szóval most azokat fogom mind megválaszolni. Kezdjünk is bele! Először is Lilike azt kérdezte, hogy hogyan fogott meg a Lego Ninjago. Én már kisgyerekként is néztem, és hogy pontosan mi fogott meg, hát igazából szinte minden. A karakterek, a karakterdizájnok, a zenék, a hozzá kiadott Lego szettek, a sztori egyszerűen zseniális. Ebből a sorozatból annyira árad a minőség, amennyire nem tudom leírni nektek. Szóval így tényleg minden. A ninják nagyon szerethetőek, a gonoszok rettentően jól néznek ki, és mély a sztoria. Szóval nagyjából úgy tudnám összefoglalni, hogy a minőség, az epikusság, a karakterek és a sztori, ami minden, hogy megfogott a Lego Ninjago-ban. Dániel azt kérdezte, hogy szia, csak a Ninjago-ban szeretnél tevékenykedni? Marvel, Harry Potter és egyéb világok nem fognak stop motionben lenni? Egyelőre nem tervezek új tematikát, főleg a szabadidő hiány miatt, mert így is, ha belekezdek valamibe, mondjuk egy stop motion videóba, az eltart egy olyan 2-3 hónapig, mire kész leszek vele így mindenben. Hát szóval így emiatt. Ott van még a Destiny, amit akarok folytatni, van még pár stop motion videó, megcsinálok néha music videókat is már, szóval azok így elveszik elég sok időmet, és én mellette szinkronizálok is, és éneklek is, ami elveszi még több időmet. Szóval így ezért. Anna adott nekem több kérdést is, szóval ezekből az első, hogy hány éves vagyok. Idén lettem 21 éves, szóval igen, már Amerikában is büntethetőnek számítok. Van házi kedvenced? Sajátom nincsen, viszont van egy családi kutyusunk. Úgy hívják, hogy Maja. Ő egy dalmata és akita keverékkutyus, és nagyon-nagyon cuki. Mik a hobbiaid? Hú, van egy pár. A legnagyobb a legózás, viszont imádok szinkronizálni is, stop motion készíteni, ezzel együtt vágni és effektelni is, pluszba énekelni nemrég kezdtem el, szóval tök király, és nagyon szeretek játszani PC-s játékokkal is. Miért döntöttél úgy, hogy elkezded a YouTube-ozást? Hú, hát őszintén, gyerekkoromban néztem a videósokat, hogy milyen menő, ahogy ők videóznak, és egyszerűen én is ki akartam próbálni. Szóval az egyik barátommal elkezdtünk egy közös csatornát csinálni, amire Lego összerakó videókat készítettünk. Tök fun volt. Aztán 2 évre rá elkezdtem egy saját csatornát, amire raktam ki az aktuális stop motionjaimat, illetve a Ninjago fordításaimat is. És ugye ezt copyright miatt letiltották. Aztán pedig elkezdtem a mostani csatornámat, ami mai napig él és virul, és büszke vagyok rá. Balázs kérdései a következőek. Lesz Ninjago gyűjteménybemutató? Egyelőre nem terveztem, viszont ha esetleg lesz rá igény, akkor szívesen megcsinálom. Szóval írjátok meg, hogy szeretnétek egy gyűjteménybemutatót. Lesz-e egyszer egy másik Ninjago stop motion sorozatod? Nem valószínű sajnos. A Destiny a második évadában szeretnék egy nagy minőségi ugrást csinálni, és ez rengeteg időmbe kerül, szóval nem lenne időm foglalkozni egy másik sorozattal is még emellett. Aztán játszol-e valamilyen hangszeren? Még soha nem játszottam hangszeren, volt amikor érdekelt egy kicsikét a zongora, viszont soha nem kezdtem el vele komolyabban foglalkozni. Kocka nincsák világának is van egy jó pár kérdése, amik közül az első, hogy neked melyik nagyobb Ninjago korszak a kedvenced? Pilottól a második évadig, harmadiktól a 7. évadig, Oni trilógia, Wild Brain era, Dragon's Rising, és miért? Ez azért nehéz kérdés, mert én nagyon szeretem mindegyiket. De ha ki kéne válasszak egy korszakot, akkor az Oni trilógiát mondanám, és már is elmagyarázom, hogy miért. Szóval, amikor kijött a 7. évad és a Ninjago film, utána megtudtuk, hogy a Ninjago filmes dizájnokat át fogják emelni a rendes sorozatba, ami eleinte nekem nagyon nem tetszett. Aztán 1 vagy másfél évig nem is néztem a sorozatot, és amikor megtaláltam, már kint volt a teljes Oni trilógia, ha jól emlékszem, szóval elkezdtem nézni. És rájöttem, hogy ez nagyon menő és nagyon jó a sztoria, szóval onnantól kezdtem el újra követni a Ninjagót. És így az Oni trilógia hozta vissza azt a tüzet, hogy a Ninjagót én igenis nézni akarom, mert a sorozat maga zseniális. Ki a top 5 kedvenc karaktered? Még soha nem csináltam ilyen top kedvences listákat, viszont most összegyűjtöttem 5 karaktert, akiket nagyon-nagyon szeretek. 5. helyen Garmadon van. Főleg a nosztalgia miatt, és mert szerintem, hogy ő az egyik legikonikusabb ninjagós gonosztevő.
Negyedik, Harumi. Imádom a karakterét. Annyira hidegrázós, hogy már borzongtat. Rétegelt motivációval rendelkezik, és egyszerűen egy szuper jó főgonosz szerintem. Érdekes azt is látni, hogy a Lloyd utálatából hogy megy át abba, hogy rendesen megkedvelje Lloydot. Főleg a Crystallizedban, és ez nagyon-nagyon jól látszik rajta. Harmadik, Zane. Zane-t főleg az OG miatt tettem be, mert ő volt az egyetlen ninja, aki alapformájában képes volt legyőzni a sötét urat. És ez még azóta is zseniális. Továbbá ő volt a legelső, aki elérte a True Potential-jét, és egyszerűen nagyon jó a karaktere, nagyon jól meg van írva. Második, Sora. Sora a kedvenc karakterem a Dragon's Risingból. Egyszerűen annyira okos és kreatív, hogy öröm nézni. Ez abból is látszik, hogy a Source Tournamenten majdnem sikerült legyőznie Noctot. Noctot. Zseniális. Első, Lloyd. Igen, Lloyd, a legendás zöld ninja. Egyszerűen annyi hőstettet vitt már végbe, és annyi fókuszt kapott, hogy ő az egyik kedvenc karakterem. Melyik a kedvenc Ninjago szetted? A legkedvencebb kedvenc szettem, amivel annó rengeteget játszottam, az az X1-es Ninja Charger eredeti 2014-es verziója. A mai napig megvan, és a mai napig imádom. Fun fact ráadásul a legelső Ninjago szettem az az első évados Samurai X robot volt, ami szintén a mai napig megvan. Ha változtathatnál valamin a Ninjago történetében, mi lenne az? Én vagy hagynám Niát békén a Seabound után, vagy a Forbidden Five-ot raknám be a Dragon's Rising harmadik évadában főgonosznak Thunderfang helyett. Én egyébként több mindenen is változtatnék. Az első, hogy a 10. évadnak 10 részesnek kellett volna lennie minimum. Tudom, hogy az a 4 rész is épp hogy készült el, és nagyon jók lettek, viszont én megnéztem volna egy teljes 10. évadot az Oni trilógiából. Aztán szintén Onival kapcsolatos, a Crystallized legvégén Lloydnak az Oni formájában kellett volna maradnia, és azzal legyőznie a sötét urat. Szerintem ennek így kellett volna történnie. A harmadik pedig, ami neked is fájó pont volt, hogy ténylegesen a Forbidden Five-ot kellett volna megtenni főgonosznak Thunderfang helyett. Viszont ez sajnos nem történt meg. Én egyébként megcserélném a szerepeket, lehetne az, hogy a Forbidden Five parancsolna Thunderfangnek, és Thunderfang maradna ugyanúgy az erejük forrása. Ezt én el tudnám képzelni egyébként. Peti első kérdése, hogy miért pont Lego stop motionnel készíted a videókat? Igazából semmilyen különleges oka nincsen, mivel már kisgyerekként is nagy legós voltam, így mindig is voltak legóim. És láttam, hogy mások ilyen fotóanimációt készítenek vele, egyszer gondoltam, hogy én is kipróbálnám ezt, hogy így milyen. Szóval ki is próbáltam, és a mai napig megvan a legelső stop motion animációm, amit készítettem, és visszanézve is borzalmas lett, viszont nagyon élveztem elkészíteni. És mivel élveztem, ezért csináltam még egyet, és még egyet, és még egyet, és azokat is mind nagyon-nagyon élveztem. Szóval így ezért stop motionnel animálok, mert élvezem, és mert a kedvenc dolgommal csinálhatom a legókkal. Egyébként tervezek csinálni egy remake-et a legelső stop motion videómból, szóval majd figyeljetek! Mikor tervezed folytatni a Destiny-át, és hány évadot tervezel belőle? A Destiny jelenleg a második évad írásánál tart, és terv szerint idén el akarok készülni a teljes második évad írásával, illetve a harmadik évad nagyjáboli megírásával. Hogy mikor fogom elkezdeni felvenni, azt még nem teljesen tudom. És igen, terv szerint eddig 3 évados lesz a sorozat. Viszont még semmi nincsen kőbevésve, szóval lehet, hogy még változni fognak a dolgok. Például gondolkoztam rajta, hogy lehetne egy előzménytörténet, ami bemutatná, hogy a Destiny-ai rend hogyan alakult meg, de ez még mind csak gondolat, szóval semmi nem biztos. Tervezel újfajta Lego stop motion-ös sorozatot? Amint már mondtam, a Destiny annyi időmet elveszi, hogy nem nagyon tudnék egy másik sorozattal is még foglalkozni. Szóval egyelőre biztos, hogy nem várható új sorozat. SS15 Ninjago legelső kérdése, hogy mikortól kezdted el nézni a Ninjagot és gyűjteni a szetteket, figurákat. Ahogy már mondtam, a legelső Ninjago szettem a Samurai X robot volt, amit ha jól emlékszem, akkor a 2014-es gyereknapra kaptam meg. És akkor ott gyerekként elhatároztam, hogy én ezt akarom gyűjteni. Szóval igazából azóta gyűjtöm a Ninjago szetteket, viszont magát a sorozatot már azelőtt ismertem, szóval már ott voltam az első 2 évad kijövetelekor is. Mi fog meg a Ninjagóban, ami véget nézed még most is?
Igazából már ezt is megválaszoltam. Az epikusság, a karakterdizájnok, a rettentően jól kinéző főgonoszok, a sztori és a Lego szettek. Így ezek fognak meg, szóval szinte minden. Ha tudsz, akkor mi lenne a top 5 kedvenc ninjád, valamint főgonosz karaktered? Készítettem 2 darab 5-5 karakteres listát, amit már is elmondok, csak előtte elmondom, hogy akik nem kerültek fel, azokat szintén nagyon szeretem, csak valahogy meg kellett csinálni ezt a listát. Szóval kezdjük is! A ninjáknál első Lloyd, a legendáris zöld ninja, második Sora, a Dragon's Risingban a kedvenc karakterem, harmadik Zane, a régi kedvencem, negyedik Kai, a forrófejű, és ötödik Jay. Ez lenne a top 5 ninja karakterem, főgonosz karakterekből pedig az első Garmadon, a legikonikusabb, második Sötét úr, a legerősebb, harmadik Harumi, még mindig imádom őt, negyedik a koponyavarázsló, neki imádom a dizájnját, ötödik Morro a karakteréve miatt. Mit gondolsz a Dragon's Risingról? Jó-e, amerre tart a Ninjago a Dragon's Risingnak hála? Jó-e, amit a karakterekkel csinálnak? Jó-e, amit csinálnak Jay-jel, hogy új karaktert akar csinálni a Dragon's Rising belőle? És jó-e, amit csinál Cole-lal a Dragon's Rising? Mivel már rengeteg karakter van, akit így mozgatni kell ebben a sorozatban, így igen, néha előfordul, hogy egy-egy ninját így kiírnak egy teljes fél évadra, és ezért is nagyon sajnáltam, mikor ugye Colt is kiírták az első évadban, és Zane-t is a harmadik évad második felében. Szóval ezek nem tetszettek, viszont értem, hogy miért volt ezekre szükség. Cole-nak sajnos nincs elég szerepe a Dragon's Risingban, viszont én reménykedek benne, hogy ez később változni fog. Mondjuk a negyedik évadban. Amit pedig Jay-jel csinálnak, az szerintem egészen tetszetős, mivel ténylegesen szinte egy új karakter, mert ugye elvesztette az emlékeit, így teljesen máshogy viszonyulunk hozzá, és újra fel kell fedezze önmagát. Szóval szerintem ez tök jó. És összességében eddig a Dragon's Rising szerintem nagyon is méltó folytatása az egész Ninjago franchise-nak, és remélem ez így is fog maradni. Össze tudod számolni, hogy nagyjából hány darab Ninjago szetted van, valamint figurád? A videó kedvéért direkt megszámoltam, hogy pontosan hány darab Ninjago szettem van, illetve figurám, viszont el kell mondjam, hogy lehet, hogy nem pontosak az eredmények, mert így nagyjából számoltam meg, illetve a szettekhez nem számoltam bele a polybageket sem, és az első és a második évados pörgettyűket sem. Így kijött, hogy Ninjago szettekből 190-200 darab van nekem. Ninjagos figurákból pedig 854 jött ki, ami hát nagyjából annyi, így a körül lehet. Szóval így ennyi van, én is meglepődtem egyébként. Azt hiszem minden kérdést megválaszoltam, szóval nagyon köszönöm a figyelmet és a sok-sok feliratkozást. Ha maradt még kérdésetek, azt tegyétek fel kommentben, és én majd válaszolok rá. De addig is legyen szép napotok, sziasztok!